Sziasztok! Ebben a videóban a Minecraftot fogom nektek bemutatni. Nézzük meg, mi az Istennek nem akarsz elindulni. Igen. De én inkább így fogtam játszani. Kinagyítva nem nagyon szeretem. De most a ti kedvetekét kinagyítom, hogy lássátok. Nos. Tessék, sikeresen beléptem. Töltsébe. Én nem telken építettem házat, hanem azt a rohadt, ez hogy került ide? Basszus. Csinka. Basszus, ne is sehova. Állj meg. Az iskola. Kap már azt a bokkot. Csö. El ne rigy. Gyere csak. Hogy gyere már. Gyere. Adok neked. Gyere ide. Ho. Megbolondul a játék valamikor. Elnézést kérem ezért. És ez egy bárány is itt van. Holy shit. Hát, paked, mi lett itt? Állatfarm? Az iskolátok ott, hogy gyertek ide. Gyere ide. Csö. Gyere már. Na akad, hogy levágjalak. Hogy gyere már. Mi van ezzel? Mondjátok már meg. Hát, ezeket itt elkerítem. Vigyel esetre. Ha netán szükségem lesz még rájuk. Oh no. Mi ez a... Na. Egyébként majd lesz következő videóm is. Játékokról mutatok nektek. Következő talán a Counter-Strike lesz 1.6 online módban természetesen. Remélem tetszeni fog. Barátommal fogom bemutatni. Szemmel. Gondolom nektek az a név nem mond semmit. De aki szeretett odáltad, azt tudja. Na. Ti kis báránykáim most itt lehetek, jó? Na. És én mondtam, hogy nem a telken építettem, hanem itt. Gyorsan még ezt tett. Elblokkolom, elkezdem. Na, csö, vagy. Én ott építettem. Itt természetesen CICL is rombolhatják. Hát de minden esetre itt nekem jól érzem itt magam. Nos, először megmutatom a kis bányámat. Legjobb látom Minecraft-jel és Totrex-el szoktunk itt bányászni. Na hát nem meglem, mert nagyon mély és nehéz lenne feltalálni. Inkább megmutatom most a házat. Bocsi, hogy kicsit laggol, hát de nem tudom mi baj lehet. Nos. Gyerünk, menjél már. Itt még meg kellett nekem azért nem bevitettem lépcsőrendet, mert más játékosok megtalálnák a feljáratot. Itt kicsit legalább nehezebb felmenni, és már látnák, hogy van ott egy ház. Mindenesetre ott fent a fákjákat is elvettem minden innen, hogy ne látszon. Ez meg mi az? Na, és itt van a fiam. Innen nem mentsz el? Kellett neked? Fogod nekem tejet adni? Ja, nem, akkor nyek neked. Az állatokat itt elkerítem, még megmondják, hogy állat bántalmazásé. Csak nem lássa senki. Na, kis blokk. Na, ott lesz. Majd veled még dumálok. Menjünk fel. Ho. Majdnem leestem.
Nem sok kellett. Hát még feljutok, nem igaz? Saját házamba. Nos, na hát ezt ma megépítettem. Itt van az ajtó, ez nem jó. Erről beszélek. Kezdjük az alsó szinten. Ezt egy olyan egy este alatt dobtam össze. Nem volt nagy cucc. Na, itt van az ilyen barkás terem, meg stb. Szemetes. Itt van felül a jacuzzink, amire ezt haverokkal építettük. Aztán feljebb itt van itt a bejárat természetesen, itt van a hálószobám. Nagyon, nagyon ott van. Na, aztán pedig ez van és a feljárat. Oh, no. Áj, baltak el. Alig van nálam valami. És ez is itt van. Ki az iskola? Hagyja nyitva az ajtó. Ezért nem jön a víz. Aha. Na, és itt van felül a tornyom. Ezt a mindenit. Ezt is egy haver csinálta. És kimászott a tehén, ez nem igaz. Hogy másztál ki te? Geronimo! Juhú! Oh. Gyere ide tehén! Ahogy az nem az iskola. Annyi hús. Legalább annyi jó lesz belőle. Remélem tetszett. Mit mondtam a következő videómban, a Counter-Strike-ot fogom nektek bemutatni egy barátommal. Sziasztok!